Sziasztok, én Spagetti Mester vagyok, és megjöttek a kérdések. Lett vagy 17 kérdés. Kezdem az elsővel. Elmondod az igazi neved? Ennyit mondok el, hogy Ivi. Jó? Tetszik? Tetszett. Na. Ne! Lesz League of Legends. Hát ha megnézed a bemutatkozó videót, akkor kapsz rá a választ. Van testvéred? Van egy bátyám. Miért Spagetti Mester a neved? Hát szeretem a spagettit. Lesz majd a barátoddal felesz vagy merszes videó? Lehet, hogy lesz. Sok barátod van? Hát nem mondanám mindet barátnak, de inkább jóban vagyok velük, de van pár. Ki a legjobb haverod? Hát Zoli 32. Neki is van egy YouTube csatornája, ezért mondtam a számot is. Sportolsz? Ha igen, akkor mit? Éppen most lövök. Mit szeretsz csinálni? Rajzolni, leginkább. Szereted az osztályodat? Igen. Vannak egyesek, akiket nem, de van, igen, szeretem. Mi a kedvenc színed? A zöld. Milyen videósokat nézel? Kikre vagy feliratkozva? Mondom is. Zoli 32, The VR, O McKendry, I Have No Idea Hungary, Nessai, Paladins, meg még sok. De nem nagyon ismeritek őket, ezért nem. Mondom el mindet. Miért kezdtél el videózni? Hát mert ugye Zoli 32 előbb kezdett el, és hát ezért kipróbáltam én is, és nekem bejött, ezért elkezdtem. Hány macskád van? 17. Mikor van a szülinapod? Megint előjött. Július 31-én. Hány éves vagy? 12. Lesz a macskáiddal videó? Hát nem tudom, mert nem nagyon szoktak nyugodtan lenni, meg hát külön azért szerintem fölösleges lenne, és